2, 1. Rajta. Jobb 4, bal 4, és jobb 2. Bal 2, utána jobb 3, bal 4, 40. Jobb 1, kígyó, majd jobb 4, 40. Bal 3, 100. Bal 2, jobb 5, bal 1, utána kígyó, utána bal 4. Jobb 4, 250. Sima jobb, vigyázz, bal 3, jobb 1. Sima bal. Jobb 2, 60. Jobb 3. Sima jobb, 40. Bal 5, 60. Jobb 3, rajta, bal 3, 40. Sima jobb. Sima bal, 70. Bukkan, rajta, bal 2, utána jobb 3, bal 5, 100. Sima jobb, 70. Sima jobb, 50. Fogod, rajta, bal 3, 50, bal 1, utána jobb 1. Repül, 50. Sima jobb. Jobb 1. Jobb 2, bal 1, majd megtiszteled, utána bal 2, sima bal. Jobb 3, bal 5, jobb 6. Bal 4, 350. Bukkan, és sima bal, és sima jobb, 70. Kígyó, 80. Sima bal.